Sziasztok! Ebben a mai videóban ismét itt a Spice-ban fogunk ténykedni. A szerelvénydobozok felszerelése, illetve bekábelezése lesz a téma. Megmutatom, hogy mi kell az inverter elé a napelem oldalra, és azt is megmutatom, hogy mi kell az inverter után már az AC oldalra. Megmutatom, hogy biztosítóikokat, kis megszakítókat, túláramlevezetőt kell beszerelni, meg a túloldalon is mi az, ami mindenképpen kell ahhoz, hogy biztonságos legyen a rendszer. Megmutatom azt is, hogy hogyan érdemes összekötni, meg természetesen itt a szigetüzemű földelésről is lesz szó, úgyhogy tartsatok velem ma is. Ez a napelemrendszer és ez a videósorozat sem jöhetne létre a Deje nélkül, akik egy egyfázisú 6 kW-os hibrid invertert és 2 darab 6 kWh-s lítium-vasfoszfát akut biztosítottak hozzá. Emellett nagy köszönet jár az iGreen Kft-nek, az iGreen.hu napelemes webshop üzemeltetőjének is. Náluk szinte minden megtalálható, ami egy ilyen rendszerhez kell. In medias res, mondja a latin, vagyis bele az események közepébe, hiszen amint láthatjátok, tegnap este már egy kicsit előre dolgoztam, mert volt időm, és haladni akartam, ezért a kamerát nem vettem elő, de sok mindenről nem maradtatok le, hiszen tulajdonképpen csak annyit csináltam, hogy ezt a 2 dobozt felszereltem. Hát ez nem egy nagy kunst, mindegyiken van 4 hely a csavaroknak, azon keresztül feljelöltem a falra, hogy hova kell fúrni. Kifúrtam ilyen a falhoz való kis 5-ös, aztán pedig 6-os fúróval, hogy a 6-os méretű tiplihez megfelelő furatokat érjünk el. Beleraktam a 4 tiplit, felraktam, kis csavarral felrögzítettem, na szóval sok mindenről nem maradtatok le, meg még annyit csináltam, hogy ugye itt alul az inverter alatt ilyen kábelcsatornába fogom belevezetni a kábeleket, hogy ne csak így össze-vissza kuszán fussanak. Egyébként az akunak a kábeleit nem tudom semmiképpen belevezetni, mert azt a korábbi videóban láthattátok már, hogy ez pont az akuk így elhelyezve, ahogy vannak, pont úgy adja ki a kábel, hogy éppen odaér, és ilyen kábelcsatornába már nem igazán tudnám még belekényszeríteni, vagy pedig valami olyan széles, akkora méretű kábelcsatorna kéne, ami lehet, hogy itt el se férne, meg tulajdonképpen tök mindegy. Szerintem az akukábelekkel nem lesz probléma, a többit viszont ilyen kábelcsatornába fogom elvezetni, és annyit még megcsináltam, hogy ezt a kábelcsatornát ide fogtam, és itt, ahol látod, ahol ezekből a kötődobozokból kábelek fognak, vezetékek fognak a kábelcsatornába belemenni, ott egy ilyen lépcsőzetes fúróval mindegyiket a megfelelő átmérőre kifúrtam. Úgyhogy ide ezt a kábelcsatornát majd fel fogjuk rakni, azzal kezdjük. De először visszatérünk egy kicsit ide az inverterhez, ugyanis a videósorozat harmadik részében, amiben felszereltem az invertert meg az akukat ide a helyére, ott szembesültem azzal a problémával, hogy az akuknak a kábele az nem fért át az inverternek a tömszelencéjén, és ezért én ezt úgy oldottam meg, hogy egyszerűen kiszereltem a tömszelencét, és anélkül vittem be a kábeleket, gondolván, hogy itt bent ez nem okoz problémát, hiszen itt nincs nedvesség, a levegő nedvesség tartalma ellen sem kell az inverter belsejét megvédeni. Azonban többen is hozzászólásban írták, hogy ez nem feltétlen jó megoldás így, ugyanis a tömszelence ebben az esetben, ugye itt a nagy áramokat szállító akukábelek esetében nem csak a nedvesség, por, meg egyéb ilyen külső behatások ellen véd, hanem elektromos szigetelő funkciója is van,
ugyanis segít ugye távol tartani az inverter földelt fémházától magát az akkukábelt, azáltal, hogy ugye körbeveszi és nem engedi a kábelt magát, a kábel szigetelését hozzáérni az akku vagy az inverter fémházához, és ez olyan szempontból is számít, hogy itt azért ezekben a kábelekben 100 ampere fölötti áram is futhat, és ez a tömszelence segít megakadályozni, hogy ilyen esetben, nagy terhelés esetében esetleg áthúzzon a nagy áramerősség a kábel szigetelésen keresztül az inverternek a fémházára. Úgyhogy a többen is azt tanácsolták, hogy jobb megoldás lenne inkább, hogyha a saruk a kábeleknek a sarujából lereszelnék annyit, hogy átférjen a tömszelencén, és így nagyobb, elektromos szempontból nagyobb biztonságban lenne a rendszer, és én bárki bármit is gondol, igenis a normális hangrendben segítő szándékkal előadott és megalapozott hozzászólásokra szoktam hallgatni, úgyhogy most sem teszek másképp, úgyhogy megnézem, hogy hogyan tudom annyira levékonyítani a sarukat, hogy átférjen a tömszelencén, és akkor újra így fogom beszerelni a kábeleket. Stop it, baby. Whoa, stop it, baby. Putting our business out in the street. I want you to stop it, girl, 'cause you know it ain't right. Na, amint láthattátok, megköszörültem, aztán megreszelővel lefinomítottam. Igazából van benne bőven anyag, jó nagy masszív saruk, és körülbelül csak egy ilyen mindkét oldalról kb. Ilyen 1-1 mm-t kellett leszedni ahhoz, hogy hát most is nagyon passzentosan, de most már azért át lehet erőltetni a tömszelencén, úgyhogy a tömszelencéket visszaraktam a helyére, és akkor most így fogom beleküldeni a kábeleket. Ahogy látod, átmegy rajta. Plusz és mínusz. Ahogy. Nagyon jó. Na, oké, most akkor végre már minden szempontból biztonságosan be vannak kötve az akkukábelek. Nézzük a többi dolgot. Bár az a helyzet, hogyha itt ugye az volt a probléma, hogy ha túl közel megy a kábel az inverter földelt fémházához, akkor esetleg áthúzhat, akkor innentől kezdve sajnos ez a probléma továbbra is fennáll, ugyanis az akkuknak a fémburkolata is külön-külön földelve lesz, és ahhoz is teljesen közel megy a kábel, hiszen rajta fekszik, szóval akkor ezt is valahogy el kellene választani, na majd meglátjuk, hogy ide közéjük valószínűleg akkor teszek majd valami szigetelő réteget, hogy ne a fémházon feküdjön a kábel, mindegy, ezt majd később. Na most jön a kábel csatornának a felszerelése, már itt a hátulján lévő fúratokon keresztül minden másodikon egy-egyet feljelöltem. Nyilván szerencsésebb lett volna ezeket a fúrási poros munkákat az akuk meg az inverter felszerelése előtt megcsinálni, csak az a helyzet, hogy előre nem tudtam, hogy ezeket hogyan fogom tudni elhelyezni, meg hogy aztán ahhoz képest ezeket a dobozokat, hogy hova és hogyan fogom tudni elhelyezni, úgyhogy nem tudtam előre, hogy hol kell majd fúrni, tehát ez így nem ment, mindegy, most próbáltam letakarni egy melós inggel, meg közben majd a porszívóval próbálom elszívni a port, meg nyilván majd persze le lesznek takarítva, tehát nem lesz ebből probléma. És direkt vettem ebbe a sima fúrógépbe való, ilyen téglához való fúrószárakat, egy 5-öst és egy 6-ost, mert ezeket az ilyen kicsi furatokat egy ilyen ütvefúróval sokkal finomabban lehet kifúrni, mint a fúrókalapáccsal, az túl erősen üt az ilyen téglához, ezt már mondtam korábban is, ez ilyen üreges vászkerámé a tégla, ugye azoknak ez az ilyen falazó blokk, annak a belsejében nagyon könnyen, hogyha túl erősen, túl nagy ütőerővel próbált fúrni, akkor a belsejében lévő ilyen vékony válaszfalak ahelyett, hogy átlyukadnának, ahelyett összetörnek, és akkor
nem fog benne semmit a tipli, és ráadásul ezt is most úgy csinálom a 6-os tiplihez, hogy először egy 5-össel előfúrok, és utána a 6-ossal már csak nagyon finoman ki kell tágítani megfelelő méretre a furatot, és így pont jó méretű lesz a tiplihez. Na, úgyhogy most kifúrom ezeket, és akkor felszereljük a kábelcsatornát. Whoa, baby, everything goes on in the house. You get on the telephone, telling all your friends. Ahogy mondtam, 6-os tiplik, és mivel ilyen óvatosan fúrtuk ki a lyukat, ezért ez így jól illeszkedik, nem lötyög, nem forog el a furatban. És akkor ennek már itt a végét, majd itt fölfelé még menni fog egy másik kábelcsatorna, itt levágtam, hogy majd itt tudjanak illeszkedni. És akkor ilyen 3,5x40-es csavarjaim vannak itthon, ezzel pont jól fel lehet rakni. Az ilyen kicsi tipléknél, hogyha géppel akarod behajtani, akkor a nyomatékot érdemes visszavenni a legkisebb fokozatra, hogy nehogy túlhúzd a csavart. És akkor a legvégén meg érdemes lehet majd kézzel ráhúzni. Az jön, hogy itt ennek a kimeneteit rákötjük az inverternek a bemenetére. Ugye ezek a bemenetei, erre jön majd kintről a két napelemstringnek a kábele, és akkor itt pedig a két kis megszakítóról jön kifelé az inverter felé a DC feszültség a napelemtáblák felől, úgyhogy most innen ide belekötjük. És ehhez az kell, hogy először is a megfelelő hosszúságú szolárkábel darabot levágtam, annak az egyik végére rá kell tenni egy megfelelő csatlakozót, majd aztán ide bevezetni a sínbe, és itt pedig felhozni a tömszelencén keresztül, és ott pedig belekötni ennek a kis megszakítónak a megfelelő csatlakozójába. No, hát először is körülbelül egy ilyen 10 mm hosszúságban le kell csupaszítani a kábelt. Ugye ez ilyen dupla szigetelésű szolárkábel. 6 négyzetmilliméterest vettem, mert elég messzire, vagy elég messziről fog jönni a napelemtábláktól az áram, úgyhogy a minél nagyobb keresztmetszet a feszültségesés elkerülése vagy minimalizálása érdekében előnyös. Hát majd meglátjuk, hogy így mennyi lesz a feszültséges, és aztán akkor, hogyha szükséges, akkor az se kizárt, hogy meg lehet esetleg duplázni majd a napelemkábeleket. Na és akkor ide a csatlakozónak ebbe a fém részébe bele kell tenni a vezetéket, és akkor ezt is az AliExpress-es cuccos videóban mutattam már, ez is onnan jött ez a krimpelő, ez direkt ilyen 6 négyzetmilliméteres szolárkábelekhez is jó, ezt pedig így bele kell dugni, így bele is pattanik, olyan az a fém, hogy ebbe így beleszorul, nem tud utána már kijönni, és akkor itt pedig egy ilyen kis tömszelence van a végén. But
that's not true. So I don't know why you wanna tell Tom, Dick, and Harry, stop it, baby, putting our business out in the street. You know it ain't right, girl. Stop it, baby, putting our business out in the street. És hogy mi is ez, amit most bekötöttünk, ez a doboz? Ugye, ahogy mondtam, itt ide fognak bejönni a napelemtáblákról a szolárkábelek, és innen jön tovább az inverterre. Na, de minek kell ez az inverter meg a napelemtáblák közé? Több okból. Ugye, ahogy az AliExpress-es csomagokat felbontó videóban már elmondtam nagyjából, hogy mik vannak ebben, de most nézzük meg részletesen. Ugye itt kétszer ugyanaz szerepel benne, látod? Hogyha ezt eltakarom, akkor ez az egyik stringnek a biztosítása, ez a másik oldal, ez ugyanolyan dolgok vannak rajta, ez a másik stringnek a biztosítása. Tehát elég, ha ez egyiket elmondom. Ugye ide bejön majd a piros és a fekete szolárkábel a napelemtábláktól, az egyből egy olvadó biztosíték tartóba megy bele. Itt látod, benne is van gyárilag a 2 biztosíték. Nekem olyan napelemtábláim vannak, amelyek körülbelül olyan maximum 13-14 amper áramerősséget fognak adni, és mivel 10 darab lesz sorba kötve, ugye az áramerősség nem változik, csak a feszültség adódik össze, tehát olyan 400 volt és 13-14 amper körüli lesz az elektromos áram, ami bejön, és ehhez mérten 20 amperes olvadó biztosítékokat fogok itt tartalmazni. Ugye ez az elsődleges védelmi vonal, hogyha bármi probléma lenne, ennél az inverternél is a 15 amper az, amit igazából ő szeret maximum. Ha ennél nagyobb áram jönne valamiért véletlenül a napelemtáblák felől, akkor ezek az olvadó biztosítékok megvédik az invertert a nagyobb áramtól. Ez a következő 2 dolog, ez egy túlfeszültség, a villám áramának levezetésére képes túlfeszültség levezető készülék. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ebben, most mutatom, ilyen kivehető betétek vannak, amelyek, hogyha esetleg villámcsapás érné a napelemeket, és rajtuk keresztül, ugye a szolárkábelen keresztül ez a nagyméretű túlfeszültség löket bejönne a szolárkábelen keresztül, akkor ez átvezeti ezt a túlfeszültséget a földelésre, és a földelő kábelen keresztül kivezeti elvileg a rendszerből, és így ez a villámnak a nagy túlfeszültség lökete nem jut be az inverterbe, és ezért ezt nem teszi tönkre. Ezért lesz majd nagyon fontos, hogy ezt látod, mind a 2 ilyen túlfeszültség levezető készülék ide rá van kötve erre a földelő kapocsra, és ezt pedig majd itt egy földelő kábelen keresztül ki kell vezetni, mivel ez az én rendszerem, ez szigetüzemű lesz, tehát nem lesz ráköltve a háznak a hálózatára, még olyan módon se, hogy a földelés sem, ezért külön kint az udvaron fogok egy földelő szondát leverni a talajba, és ahhoz lesz ez a földelés is hozzá csatolva. És ez a harmadik cucc, ez pedig egy kis megszakító, annyiban nem szokványos, hogy ez kifejezetten egyenfeszültséghez, egyenáramhoz való, és itt írja is, hogy maximum 600 volt DC-hez alkalmas, és tulajdonképpen ez mint egy utolsó védvonalat is képez az inverter felé, de leginkább ez azt a célt fogja szolgálni, hogy ezzel itt egy mozdulattal az adott stringet le lehet kapcsolni, le lehet választani az inverterről. Az AC oldalon, ugye a 230 voltos oldalon, mindjárt megmutatom, hogy mi van a dobozba, már közben itt bekötöttem az inverternek a kimenetére, méghozzá a load, backup load oldalra. Ugye itt van egy generátor és egy grid, tehát hálózat bekötési pont is. Ezeket mi nem fogjuk használni, egyrészt mert generátorunk nincs, másrészt meg mert ugye a hálózatra nem fogunk rákötni, hanem szigetüzemű módban fogjuk használni. Ez a load, backup load kimenet az, amiről ilyenkor
lehet az inverter teljes teljesítményét, tehát 6000 wattot is akár le lehet venni 230 voltos 50 Hz-es váltakozó áram formájában. Én ehhez a biztonság kedvéért egy ilyen 6 négyzetmilliméter vezető keresztmetszetű kábelt vettem. Ezzel fogok majd innen a fogyasztók felé is menni, és most ezzel mentem innen az inverterből ide a biztosíték doboz irányába. Most nézzük meg, hogy ebbe mi van. Van itt egy normál 32 amperes kis megszakító, abba már itt a tetejébe bekötöttem a nullát és a fázist. A kis megszakítóknál általában mindegy, hogy melyik oldalról vannak megtáplálva, ezért itt alul fogok belőle kijönni, és itt alulról, ez még nincs a helyére pattintva, alulról fogok bemenni ebbe a C32-es fírelébe, és méghozzá azért, hogy ebből fölül tudja kijönni, a fírelének is tulajdonképpen mindegy, hogy melyik oldalról van megtáplálva, és ebből fölül kijöve ebbe a kis okos mérőbe és wifi-vel vezérelhető kis okos eszközbe fogok belemenni. Ennek viszont nem mindegy, tehát ennek viszont itt mutatja is, hogy in, és itt pedig az out, és akkor gyakorlatilag ennek a kimenetéről fogom egyrészt megtáplálni ezt a csatlakozó ajzatot, hogy itt is lehessen már csatlakozni, meg innen fogok tovább menni egy ugyanilyen vastag 6 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű kábellel, majd a többi fogyasztó felé, hiszen elmondtam nektek már egy korábbi videóban, hogy úgy lesz megoldva a rendszer, hogy az inverterről kijövő oldalra a ház több pontján külön csatlakozó ajzatok lesznek elhelyezve, és az tulajdonképpen a kintről, a villanyóra felől bejövő hálózattól teljesen függetlenül egy azzal párhuzamos másik hálózatot fog alkotni, és abból lehet a másik hálózattól függetlenül működtetni majd fogyasztókat. Ha esetleg nem tudnád, hogy mi a fírelé, vagy más néven életvédelmi relé, vagy áramvédő kapcsoló, ez tulajdonképpen egy olyan biztonsági berendezés, amely viszonylag kicsi szivárgó áramok esetén is már le tud kapcsolni, áramtalanítani tudja az utána lévő hálózatszakaszt. Ez például olyankor fordulhat elő, hogyha egy fogyasztó földzárlatos lesz, illetve hogyha valaki megérinti egy fogyasztó feszültség alatt álló részeit, tehát pont azokban az esetekben, amikor áramütés történne, olyankor ez a kapcsoló leold, és azután a következő hálózat szakaszban megszünteti az áramot. A kis megszakító azért kell, mert ugye ez egy 32 amperes kis megszakító, tehát abban az esetben, hogyha véletlenül bármilyen oknál fogva az inverter ennél a 32 ampernél nagyobb áramerősséget bocsátanak ki magából, amely már esetleg az utána következő berendezéseket, illetve vezetékszakaszt károsíthatná, abban az esetben ez leold, és így megóvva az utána következő vezetékszakaszt. Hozzáteszem, hogy ez a vastag ide beszerelt 6 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű kábel, ez bírja bőven a 32 ampert, de utána már az ennél vékonyabb, kisebb keresztmetszetű hosszabbítók vagy vezetékszakaszok, amelyek 2,5 vagy akár 1,5 négyzetmilliméteresek csak, azok már a 32 ampert nem bírják, tehát ott majd azokon a szakaszokon még előtte külön 16 amperes kis megszakítót is be fogok építeni. Ezután a szolárkábeleket és a földelés vezetékeit kívülről átvezettem a falba fúrt 30 mm-es furaton keresztül.
one thing you got to realize, everybody's not your friend. Jó lett volna egyel nagyobb méretű kábelcsatorna, de azért nagy nehezen ebben is elfért minden, és így mindjárt mennyivel jobban néz ki a dolog, hogy rátettem a fedelet. Just to find out your business, wait until you turn your back, then they know just how to stay one step ahead of you, baby. I want you to stop it, baby. Hát és természetesen a behozott kábelek azóta már bekötésre is kerültek, ezt nem mutattam, de mindent a megfelelő helyre. Az AC oldalon a komponensek összekötésére 6 négyzetmilliméteres sodrot rézvezetékeket használtam, természetesen érvékhüvelyekkel ellátva. Az inverternek és a két akúnak is a fémháza külön-külön egy-egy ilyen zöld-sárga földelőkábellel ide bejön, és itt van egy ilyen gyűjtősín, arra vannak ezek is rákötve, meg igazából magának az AC oldalnak a földelése is, és az egy ilyen zöld-sárga kábelen megy kifelé, egy földelő szondára lesz rákötve. Ezen kívül pedig ugye a DC oldalnak pedig a túlfeszültséglevezetői szintén ide egy ilyen kapocsba vannak belekötve, és az egy másik zöld-sárgán megy ki, az egy másik földelőszondára lesz rákötve, meg lesz még egy harmadik, ami pedig a napelem tábláknál magát a napelemeket és a vastartó szerkezetet fogja leföldelni. Ez egy következő videóban jön, majd meg fogom mutatni az egész földelésnek a kiépítését. És hát ugye ezek gyárilag össze voltak kötve, ugye ez a doboz, ez így kompletten jött az AliExpressről, és hát ezzel kapcsolatban, amikor megmutattam az AliExpressről érkezett cuccokat, ahhoz a videóhoz azért voltak hozzászólások, hogy hát ők azért az életüket meg a háznak a biztonságát nem mernék kínai, európai tanúsítványokkal nem feltétlenül rendelkező ilyen biztonsági eszközökre bízni, és hát ahogy már ebben a videóban mondtam, én hallgatok a jó szóra, hogyha azt segítő szándékkal és normális hangnemben kapom hozzászólásként, azzal együtt, hogy egyébként ezeket megnéztem, és mindegyik meglehetősen jó építési minőségű, szerintem egyébként ezek jó minőségű cuccok. Megkérdeztem, ha már egyszer ennek a videósorozatnak az egyik együttműködő partnere, támogatója az iGreen Kft., az iGreen.hu webshop üzemeltetője, megkérdeztem őket, hogy mit gondolnak ezekről a cuccokról, és hát azt mondták, hogy szerintük valószínűleg nem rosszak, de hát azért ezeknél vannak jobbak, ezért megbeszéltük, hogy három cucc helyett küldenek másikat, olyat, ami szerintük biztos, hogy megfelelő vagy a legjobb arra a célra. Küldtek egy ilyen Eaton márkájú áramvédő kapcsolót, tehát fírelét, azt már beszereltem oda az AC oldali dobozba, kiszereltem azt, amit korábban Kínából rendeltem. A másik két dolog, az pedig ez a két túlfeszültséglevezető, ami egyébként ez a CHYT márkájú, van honlapjuk, elég komoly nagy cégnek tűnik, valószínűleg iszonyatos mennyiségben gyártanak cuccokat, de az valóban elképzelhető, hogy nincsenek tanúsítványaik, bár egyébként itt CE jelzés is van rajta, tehát szerintem ez igazából megfelel az itteni előírásoknak is, de az biztos, hogy lehet, hogy ezeknél van jobb minőségű cucc is. Az iGreen-esek azt mondták, hogy ők ilyen Weidmüllert szoktak használni, mert ez az egyik legjobb, hanem a legjobb minőségű ilyen cucc. Mindjárt mutatom is. Ugye ez egy ilyen kettőpólusú, kifejezetten DC-hez, tehát egyenfeszültséghez való ilyen kettő szélességű túlfeszültséglevezető. Azt már a korábbi részében elmondtam ennek a videónak, hogy ennek mi a feladata. Most az jön, hogy ezeket a Kínából érkezett cuccokat lecseréljük ezeket a Weidmüllerekre. Gyakorlatilag annyi csak, hogy itt kilazítom, kiveszem a bekötéseket, és akkor ezeket beteszem a helyére. Stop it, baby. Putting our business out in the street. You know it ain't right, girl. Stop it, baby.
putting your business out in the street. I want you to stop it, girl. Stop it. Whoa, baby. Na, a belső elektromos szerelés kész. Itt vannak ezek a szép sárga Weidmüller túlfeszültséglevezetők. Beraktam a kínai cuccokat ezeknek a dobozába, természetesen ezeket elrakom tartalékba, hát ha kell még a jövőben. Egyébként valaki kérdezte nem olyan régen, hogy miért ilyen drága invertert építettem be a rendszerbe. Hát hogyha a videó elejéből nem lett volna nyilvánvaló, nekem együttműködő partnerem a Deje, az akukat és ezt az invertert is ők küldték, hogy ebben a videó sorozatban be tudjam mutatni nektek őket, hogy milyenek, de egyébként az való igaz, hogy nagyon hasonló teljesítményű és hasonló tulajdonságokkal rendelkező inverterek ennél olcsóbban is kaphatóak, például az iGreen.hu, az iGreen Kft-nél is van saját márkás inverterük, olyan, ami azért ennél jelentősen olcsóbb, de ugyanúgy 6 kW max teljesítményű MPPT-s színuszos hibrid inverter. Meg is beszéltem velük, már beszélgettünk erről, hogy lehetne majd a jövőben egy olyan videó, hogy egy pár napra vagy néhány hétre ide küldenek kipróbálásra egy olyat, és akkor össze tudjuk majd nézni, hogy igazából a leírásból is látható apróságokon kívül, hogy például azért annak az nem 2 stringet, hanem egyet tud kezelni, nem színes a kijelzője, meg ilyenek. Most nyilván van, akinek ez számít, van, akinek ez nem, de hogy ezeken kívül egyébként milyen különbségek vannak még, ha lesz majd miután ez a rendszer teljesen kész, úgy néz ki, hogy lesz majd egy olyan bemutató videó is, úgyhogy majd meg tudjuk nézni, hogy ugye ebbe a sorozatba ki fog derülni, hogy ez az inverter milyen és mit tud, de meg fogjuk tudni majd azt is nézni, hogy azért jelentősen olcsóbban, amit lehet kapni, az milyen. Kíváncsi vagyok rá én is. Ebben a videóban ennyit akartam nektek megmutatni, a belső elektromos szerelés kész, a következő videóban kint majd a napelemeknek az összekábelezése következik, meg a földelés, ahogy mondtam, 3 földelőszonda lesz 3 különböző helyen, arra különböző dolgok lesznek rákötve, hogy miért és hogyan, az is kiderül majd abból a videóból, meg még egy csomó minden más is, úgyhogy ha ez a videó tetszett, nyomj egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, mert a következő videók is érdekesek lesznek, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! You know everything goes on, oh baby, in our house. You get on the telephone, telling all your friends. You see, baby, all the neighbors know everything goes on. I want you to stop it. I want you to stop it, girl. What goes on in a man's house should stay in the home, baby.